Nem értem, mi lehet a probléma. Ez a bajnokság nem volt nagy kihívás, mégis második lettem. Mi lehet annak a paklinak egy gyenge pontja? Felsőbbrendű idézés, jelenleg a Sembled Nightingale. Nightingale effektje az, hogy annyiszor 200 támadópontot kap, ahány materiál van alatta. Így most 5-ször támadhat direktbe, és erre a támadásra nem aktiválhatsz semmit. Ez lehetetlen. Aktivál a backupra, és ezért kap még 1500 támadópontot, és megindítom a támadást. Ez az. Esélyem sem volt. Te jössz. Én jövök. Húzok! Ez az. Aktiválom a Stardust Streamet! Banisolok a temetőből 8 színnek megfelelő lényt, és így visszahívom Stardust Dragon! Ha! Csak ő még mindig kevés az én lényeimmel szemben! Várd ki a végét. Felfedem a csapdalapomat. Shooting Star! Mivel Stardust Dragon a térfelemen van, így elpusztíthatom a Cyber Twin Dragonodat. Baszki! És most jöjjön a Synchro Boost! Stardust Dragon kap 500 támadó pontot és 1 szintet, és így már simán tud végezni a kis dinóddal. Támadj! Utolsó lapomat szetelem, és te jössz. Én jövök. Húzok. Aktiválom a Cyber Reaper Blender, és visszakeverek egy Cyber Dragont a temetőből a pakliba. Majd kijátszom a Reckless Reader, és húzok 2 lapot, de így 2 körig nem húzhatok. Mivel neked van szörnyed, nekem pedig nincs, így megidézem speciálisan Cyber Blender. Majd normálban lehívom a Cyber akinek a neve Cyber Dragon lesz. Aztán aktiválom a Duplicity-t. Lehozom mellé Cyber Dragon Strike. Aktiválom a képességet, hogy Cyber Dragon legyen, amihez felmutatok egy varázslapot. Ne vár! Ezt a lapot aktiválom is. Power Bomb! És a 3 szörnyemet összeolvatom!
Fúziós idézés. Jelenj meg! Cyber End Dragon! Francba! 8000 támadó pont! Cyber End Dragon! Támad meg Stardustot és üsd ki Gerit! Látod? Egyértelmű az erőkülönbség köztünk. Add nekem azt a sárkányt végre! Várj! Kori! Mégis mi ütött beléd? Azt mondtad, képes vagy bármeddig elmenni, hogy elvehess tőle. Tudom, de... Amúgy te sohasem mondtad, hogy miért akarod megszerezni tőle. Az téged úgysem érint. Hát, felhasználni úgyse tudnám felsőrendű paklival. Na mert neked aztán a cyberpakliba több haszna lenne. Miért fúzió előbb kihozok szintrót, mint te? Legalább vannak szintjei. De amúgy nem felhasználni akarom. Mi a baj? Most életbe. Miért? Várj! Kori! Mi az? Kori! Jé, ciao! Te vagy a srác a hősökkel az idei párbajbajnokságról, ugye? Üdv, igen, én vagyok Dávid, de hát nem én vagyok a különleges, hisz nem én győztem a döntőben. Én még csak nem is neveztem, de egyébként ahogy néztem, egész ügyesen játszottál. Most arról nem te tehetsz, hogy OTK paklia volt. Ott, hogyha kijön a kombó, akkor nincs megállás. Ja, de amúgy mit is akarsz, mert nem nagyon van kedvem beszélgetni. Nos, igazából csak egy párbajtársat keresek, mert mostanában elég magányos vagyok, de nem is akarlak zavarni, akkor továbbállok. Várj! Akkor játszolom egyet, ha legyőzöl, szívesen leszek a társad és segítek. Párbaj! Párbaj! Normál idézem Blazeman. Képességével kezembe veszek egy polimerizációt, amit aktiválok is, és összeolvasztom a kezemben lévő Bubble-nál. Fúziós idézés. Jelenj meg abszolút zéró. Szetelek egy lapot és jöhet. Én jövök! Aktiválom a tuningot! Kézbe veszek a pakliból egy junk szinkron, és ledabatom a paklin felső lapját, ami egy clipbolt hatchák. Normál idézem junk szinkron, képességével speciálisan megidézem clipbolt hatchagot mellé. Aktiválom a kezemből Doppel Warrior képességét, és ő is lejön speciálisan. Junk szinkront és Doppel Warriort összehangolom! Szinkro idézés. Jelenj meg! Junk Warrior! Doppel Warrior miatt kaptam 2 tokent. Junk Warriornak a képessége, hogy minden 2-es vagy kisebb szintű szörnynek megkapja a támadó pontját. Így most 3900-as és rátámadok abszolút zéróra! Mivel elpusztult, mennek vele a te szörnyeid is. Szetelek 2 lapot, és te jössz. Én jövök. Aktiválom a Twin Twistert és dobok neki egy Shadow Mistet. Chain! Starlight Road! Megállom a képességet és kapok az extra pakliból egy Stardust Dragon! Aktiválom a Back to the Frontot. Speciálisan visszahívom a temetőből Shadow Mistet,
és képességével kézbe veszem Max Change-et. Normál idézem Stratos, és képességével kezembe veszem Honest Neos-t. Aktiválom Max Change-et. Shadow Mistből Enki csinál. Enki támaszt Stardust-ot. Enki képességével kezembe veszem a Form Change-et, amit aktiválok is, és lehívom Diánt. Dián, támadj direktbe, és dobok rá egy Honest Neos-t. Stratos, te is támadj! Te jössz. Én jövök. Aktiválom a második tuningot. Készbe veszem a paklimból. Synchron Carrier. És ledobom a paklim felső lapját, ami egy levelíter. Normál idézem, Synchron Carrier. Képességével még egyet normálozhatunk, de csak is Synchron szörnyet. Megidézem, Synchron Explorer. Képességgel speciálisan visszahívom a temetőből Junk Synchron. Junk Synchron és Synchron Explorer. Összehangolom! Synchron! Jelenj meg! DG Hyper Librarian! Használom a temetőből levelíter képességét. Csökkentem Librarian szintjét egyel, és lejön speciálisan. Aktiválom Quick Draw Synchron képességét. Kidobom Jet Synchron, és így speciálisan megidézhetem a mezőre. Majd aktiválom a Starlight Junction. Feláldozom Quick Draw Synchron, és lehívom Unknown Synchront a helyére. Unknown Synchront és levelítert összehangolom. Synchro idő. Jelenj meg! Formula Synchron. Formula és TG Hyper Librarian képességével húzhatok 2 lapot. Majd aktiválom a Starlight Junction képességét, mivel egy Synchro-szörny idéződött a térfelemre, így visszakevertethetem az egyik szörnyedet. Transfer! Aktiválom a Reckless Breed-et. Húzok 2 lapot, de így 2 körig nem húzhatok. Aktiválom a Death Synchro! Összedem Formula Synchront anyagaira, majd újra összerakom, és így újra húzok 2 lapot. Itt van a második Death Synchro! Ismét szétszedem anyagaira, ismét összerakom, és újra húzok 2 lapot! Aktiválom a Pot of Desire-t! Lebanisolom a paklim felső 10 lapját, és húzok 2 lapot! Hogy lehet húzni ennyit egy körben? A Synchro Tokent, Synchro Carriert és Formula Synchront összehangolom! Synchro idézés! Jelenj meg Stardust Charge Warrior! Charge Warrior és Librarian képességével ismét húzok 2 lapot, így már 7 lap van a kezemben. Csökkentem Charge Warrior szintjét egyel, hogy levelíten visszajöjjön a térfélre. Aktiválom a temetőből Jet Synchron képességét. Kidobom a kezemből Stardust Shalongot, és speciálisan megidézhetem őt is a térfélre. Jet Synchron és levelítert összehangolom egy Formula Synchronra, így újra húzok 2 lapot. Stardust Charge Warrior szintjét leviszem 4-re, hogy levelíter újra visszajöjjön. És most minden feltétel előállt! Stardust Charge Warrior-t, DG Hyper Librarian-t és Formula Synchron összehangolom! Synchro idő! Jelenj meg! Ascension Sky Dragon! Micsoda? Aktiválom a Monster Reborn-t! Speciálisan visszaidézem a temetőből Stardust Charge Warrior. Charge Warrior-ral rátámadok Stratosra! Ascension Sky Dragonnak annyiszor 800 támadó pontja lesz, mint ahány lap van épp a kezembe. És mivel ez 8, ezért 6400-as lesz. 6400 életpontod maradt. Ascension Sky Dragon, üsd ki! Hú, ez szép volt. Nem értem, hogy miért nem neveztél a versenyen, hogyha ilyen jól használod a lapjaid. Valamiért még mégsem érzem elég jónak, mert van egy kártya, amit úgy érzem, hogy le kéne hívnom, és az segítene hozzá gyakran a nyeréshez.
Synchro az egy nagyon eltérő műfaj. Általában aki fúziót használ, az képes felsőrendű idézni, de az, hogy mind a háromot legyen, az nagyon ritka. Látod, én például még életemben nem fúziós idéztem. Nem is az a dicsőség, ha mind a hármat használod, hanem az, hogyha legalább az egyikben tökéletes vagy. Ebben igazad lehet. Most az igazság, hogy én még nem érzem magam tökéletesnek, mert van egy bizonyos kártya, amit még soha nem sikerült lehívnom, bárhogy is próbáltam. Sikerrel járt a szolgált. Legyőzte, de sajnos a túlerős baráti hátterük miatt nem volt képes elvenni tőle. A rohadt életbe szedd már össze magad te is! Sürgősen találj ki valamit, hogy megszerezz tőle! Ha én jelennék meg előtte, úgysem bízna meg bennem. De azt hiszem, van egy tervem, amivel talán kicsalhatom a kezei közül. Ajánlom is. Ha még egyszer kudarcot vallasz, teszek róla, hogy te is a kis barátnőd koporsójába kerülj.